annyi minden mást csinálhatnánk itt. Szerethetnénk is, ha volna még akit. Érdekelne tán az az apró semmiség, minden ég. De holtan is lehet bűn elmenekülni még. Napokat számolod, közben üres a tányérod. Lassan helyet is cserélhet, te és az árnyékod. Azonban a sípalakkel nyitsad meg. Nem tudom, az idén foglalkozik. Nem foglalkozik. Visszaint neked. Sorra kerülsz te is, jobb lesz, ha elhiszed. Ha valahol a földön, akkor itt lehetne bármit. De neked mit számít? Szeretem az embert és néha napján látom a majom jelmezed alján, hogy kikandikál a kislábúj. Ott bőröd fény nélkül megsárgul. Le kéne vágni a körmöket és nem lökni a mélybe a kölyköket. Ütnélek, mert a jó szót nem érted, ahogy az életed egész nap emészted, látom. Pedig inkább csak nézném, hagynám, hogy hipnotizáljon a tévém, de nem. A kicsike, igen. Valami azt súgja elég, nem hiszem el. Csak kevés az áramerős. Minden porcikám, alkalmítás, sétálok az után. 220-at megcsinál, csak az áramerősség az én. Tenyerük izzadt, a beton csak borzik. Fák helyett oszlop, plomb helyett üveg. Felhők karcoló, patkányüreg. Ahol ülnek az öltönyök sorban. Lélek nélküli, koporsóban. Saját sírjuk, sikerrel lássák. Fától vakon az erdőt vágják. De a bosszú hiába súgja az én szívemhez. Be nem jutna, ha azt hiszed annyi vagy, amit mondanak. Akkor valóban meg is loptalak. Elveszem tőled utolsó reményed, hogy lásd meg végre, kik a szegények,